Köszöntöm kedves nézőinket, és köszöntöm stúdiónk vendégét, Rogán László polgármestert. Köszönjük, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Én is köszönöm, jó napot kívánok. Szeptemberben ugye volt egy rendkívüli és egy rendes testületi ülés, sok téma került napirendre. Tárgyalta a testület a Kálvária utca felújítását. Ugye azt a testület már korábban elhatározta, hogy azt az utat, illetve a csapadékvízelvezetést megoldja. De miről is szólt most a legutóbbi alkalom? A Kálvária utca, ugye az a Berdó egyik feltáró utcája is, a Felsővár utcával egyetemben, és a határúttal, ami Békásmegyer felől teszi azt a városrészt elérhetővé. Mind a három utca egyébként eléggé gyenge átterelesztő képességekkel bír. Most a Felsővár utcát idén azért próbáltuk legalábbis azt a legszűkebb keresztmetszetét sokkal átjárhatóbbá tenni, ez sikerült is. De a Kálvária utca felújítása az nem tűr halasztást. Nagyon keskeny, balesetveszélyes az utca, és ugye vannak az önkormányzatnak tervei a fölötte levő terület hasznosításával kapcsolatban, ezért mindenféleképpen szeretnénk, mielőtt bármilyen területrendezés megkezdődik, az utcát rendbe tenni. Ugye erre egy közbeszerzési eljárás keretében kerestük meg a kivitelezőt. Ez egy viszont nagy volumenű munka, mert ez egy ilyen 30 millió fölötti összeget fog majd az önkormányzat elkölteni ennek az utcának a felújítására, de ugye ez komplex vízvezetést is magában foglalja, az utca szélesítését, járdaépítést. Ugye szinte a sziklákat kell mozgatni, köveket, hegyeket, félig meddig egy kicsit azt a részt teljesen át kell alakítani, úgyhogy erről szólt a napirendi pont. Bízom benne, hogy jövő héten tudunk szerződést kötni, és hogy az időjárás még ősszel olyan lesz, és bízunk benne, hogy lesz még azért egy-két hónapos olyan időt tudunk dolgozni, akkor az még november végére elkészülhet. Ugye a Derby 2000 Kft. aki megnyerte, és 34 millió durván az összeg. Mekkora beruházás lesz ez, illetve mekkora munka? Tehát, hogy... Olyan szempontból nagy munka lesz, hogy a Felsővár utcát, amikor a cég a kivitelezést csinálta, akkor szakaszosan, de ezt járhatóvá hagyta, szóval volt egy átmenő forgalom valamilyen szempontból. Most ez semmiképpen nem lehet így, mert olyan keskeny az utca, hogy ott, ha egy autó beszorul, és még egy munkagépjön vele szembe, akkor ott balesetveszélyes lehet. Már az ott lakókat értesítettük, tájékoztattuk. Amiért a munka megkezdődik, a Kálvári utca lezárásra kerül, úgyhogy mindenféleképpen szeretnénk az ott lakók épségét is, a munkásoknak az épségét, meg a balesetveszélyt elkerülni. Úgyhogy nagy volumenű munkáról beszélünk, mert aki ismeri azt a részt, tudja, hogy a Kálvária felé eső rész is, de a lakóházak felé eső rész is, ugye hát valószínűleg keskeny, beszűkült az egész terület. Úgyhogy ott egy ilyen homokkő vonulat is van a hegyben, azt is ki kell marni, támfalazni kell bizonyos részeit ennek az utcának. Szóval ez egy nagyon nagy munka lesz. És akkor ezt még az idén szeretné az önkormányzat? Hát durván, hogyha az időjárás olyan, akkor ez a munka, ez olyan 6-7-2 hónapos munka. Szó volt a 2015-ös költségvetés 2-es számú módosításáról. Miért is kellett, vagy kell most módosítani? 157 millió forinttal változott a főösszeg, a költségvetési főösszeg. Ebben beletartozott az az összeg is, amit a gyógynövénytől ugye visszakaptunk, akkor beletartoztak azok az államtól átvett pénzeszközök, amiket ugye az államtól időközben kaptunk, és ez módosítja a költségvetést. Itt tevődik össze ez a főösszeg, plusz a Prekónak a csatornázása miatt, amit át kell vezetnünk a költségvetéssel szintén, ez egy 60 milliós tétel. Úgyhogy így áll össze ez a 157 millió forint körüli főösszeg növekedés, ez mind a két oldalon megjelenik. Úgyhogy mondanám azt, hogy technikai átvezetés, de azért nem csak az, mert azért ebből a módosításból következik rengeteg olyan beruházás még az idén, ami a városban élőknek az életét sokkal könnyebben jobbá teheti. Gondolok itt a kilátó utca megépítésétől kezdve a kereszt utcának a kivitelezésére, amit szeretnénk még idén, hogyha az időjárás engedi megoldani, több csomópontnak, a kisebb csomópontnak a járhatóvá tételére, akkor a bizonyos járdaépítési szakaszoknak a újra aszfaltozására,
a közmunkásoknak, vagy pontosabban a városban dolgozóknak a ruházatát, a téli ruházatátnak a vásárlására, akkor egy nagyobb teljesítményű ágdaráló gép megvásárlására, ha már az égetést megkorlátozta az önkormányzat az egészségünk védelmében, akkor a rengeteg zöld, ami keletkezik a város közterületein, azokat tudjuk darálni, komposztálni. Úgyhogy összességében ez a fejlesztéseket mutatja részben ez a költségvetés módosítás, részben pedig mondom az államtól átvett pénzeszközöknek a költségvetésbe történő beépítését. Szó volt a 2016-os Bursa Hungarika ösztöndíjpályázathoz való csatlakozásról. Ugye ennek a célja a hátrányos helyzetű fiatalok felsőoktatásban való támogatása. Az önkormányzat évek óta részt vesz ebben az ösztöndíj pályázatban, ez egy forintot teszünk hozzá mi, egyet tesz hozzá az állam, alapon működik. Idén 700 ezer forinttal járultunk hozzá ehhez az ösztöndíj pályázathoz, a másik 700 ezer forinttal az állam teszi hozzá. Valóban az anyagilag korlátozott helyzetben lévő tehetséges fiatalok támogatásáról szól. Minden évben sikeres. Elhangzott a testületülésen, hogy azért kérünk mindenkit, hogy a jelentkezés dátumát azt vegyék komolyan. Ez egy nagyon komoly pályázat, itt nem, nekünk is az állam felé kell számolni. Ha valaki nem tudja teljesíteni a feltételeket a beadási határidő tekintetében, akkor ez ilyen szempontból jobb veszti a határidő. Úgyhogy erre kértünk mindenkit, hogy lehetőség szerint azért időben adja be mindenki a pályázatát. Ugye október 1-e, ha jól tudom, a beadási határidő. Akit érdekel, hol tud tájékozódni ezzel kapcsolatban? A Budakalászi önkormányzat honlapján is meg tudja nézni természetesen. Az ügyfélszolgálatnál tudnak érdeklődni, úgyhogy a kollégáim mindenféle olyan felvilágosítást megadnak, ami elősegítheti, hogy mindenki időben tudja teljesíteni ezt a pályázati feltételt. Mik a tapasztalatok, az elmúlt évek tapasztalatai? Fiatalok mennyire használják ki ezt az ösztöndíj lehetőséget? Kihasználják. De ugye mondom, azért is mondtuk azt, hogy nyomatékosítottuk ezt a felhívást, mert ugyanakkor mindenki egy picit azt gondolja, hogy lazán lehet ezt fogni, és lazán lehet venni ezt a határidőt, hát sajnos nem. Úgyhogy ez azt jelenti, hogy ha tényleg valaki szeretne pályázni, azt kérjük, hogy tartsa be, de ugyanakkor van, sikere van ennek a pályázatnak, azért is minden esztendőben ezt mi beveszünk a költségvetésünkbe, és támogatjuk a Bursa Hungarikának a pályázaton való indulásnak a részvételeit, feltételeit megteremtjük. Ja, már beszéltünk az útfelújításokról. A költségvetésben is, illetve a pénzmaradvány terhére is számos út, közterület, járda épült a nyáron, tavasszal, illetve még most is, amíg az időjárás engedi a városban. Picit beszélgessünk erről, hogy mik voltak azok az utak, amik már elkészültek. Hát felsorolni is nagyon nehéz lenne egyébként, azért meg fogjuk próbálni, kísérletet teszünk rá, hogy felsoroljuk természetesen, hogy mennyi minden készült az idei esztendőben, és még nem vagyunk az év végén, még azért csak szeptember vége felé járunk, még azért elvileg két hónap jó idő, vagy pontosabban olyan jó idő, ami útépítésre alkalmas, azért még előttünk állhat, bízom benne, hogy meg is lesz ez. Ugye tavasszal elkezdtük az útépítéseket, a legfontosabbnak vélt úttal kezdtünk, hogy az a Felsővár utca volt, és a Felsővár Gerinc utca sarkát tettük rendbe. Az utolsó korlátelemeket a múlt héten emelték be a járdára, védőkorláttal látunk el ott egy járdaszakaszt, úgyhogy azt gondolom, hogy most, aki eddig ott közlekedett, most sokkal balesetmentesebben ezt megteheti. Nem sokára még ott a közvilágítást egy picit bővíteni fogjuk, hogy ott az esti időben a biztonságosabb közlekedésnek a feltételeit meg tudjuk teremteni. Ez elindult. És ugye az útfelújításokkal kezdtük az idei esztendőt. Ugye a költségvetésünkben is elfogadtunk bizonyos összegeket, nem is keveset, és azt mondom, hogy és évközben is még tudtunk ezt hozzátenni pénzt. Ugye a Solc-Ferenc utca, az kezdődött el, párhuzamosan ugye a Felsővár utcával. Utána elkezdődött a Bem utca felújítása, most az Árvácska utca felújítása folyik. Nem sokára jön a Munkácsi utca, jövő héten kezdik azt is. Utána a Kinizsi utca, Kilátó utca. Ha sikerül még idén, a forrás megvan rá, csak az idő, nem tudom, hogy bele fog-e férni, akkor a Kereszt utca, ez megtörténik. Rengeteg olyan aszfaltozások, kátyozások történtek, ami például az Erdőhát utca és a Kisvác utca kereszteződésében a temető környékét érintett elég nagy volumenű volt, akkor a Kőbányi útnak az elét aszfaltoztuk át, mert sokat kátyoztunk, de a kátyozás az most már olyan tarka, már tette az rész, hogy inkább leaszfaltoztuk az egész utcának az elejét. Elkészült félig meddig önerőből a Kőbányi utcai kis játszótérnek a felújítása.
A Szent István Telepi iskolában közreműködtünk egy műfős pálya megépítésében, a Kalássuliban egy felsős udvar kialakításában ezek elkészültek. Nem sokára Kalássulinak a külső homozatát, lábazatát fogjuk szigetelni és megújítani. És sok-sok olyan kisebb munka, mint például a Ciklán utcának a kereszteződése, egy padelhelyezés, aszfaltozás, kisebb-nagyobb vízelvezetések, akkor patkonyesések, az évtizedek alatt felhalmozódott útszéli földet lenyestük, le tudjon folyni a víz a közútról. Ugye ez nagy mértékben a kátyú képződést tudta idáig elősegíteni, ez most meg fog szűnni, bízunk benne. Úgyhogy tényleg azt kell mondanom, hogy idáig nagyon meg se álltunk ebben az esztendőben, és mondom, még hogyha sikerül, akkor ezeket a munkákat a végéig szeretnénk befejezni, hogy a Kálvári utca, ez egy nagyon nagy falat lesz ilyen szempontból évvégén, elkészült a Sport utcai parkoló. Úgyhogy tényleg csak azt kell mondanom, hogy kapkodjuk a fejünket, hogy mi mindenre tudtunk energiát fordítani. Azt azért el kell mondani, hogy mindig ér bennünket az a vád, hogy még itt nem tudtunk, hogy is mondjam, fejlesztéseket végrehajtani. Ciklusban gondolkozunk, nem egy esztendőben. Ugye a választások után vagyunk most közel, majdnem egy esztendővel, és az egy esztendő alatt is sok-sok mindent sikerült megépíteni. Van még ebben a ciklusban vissza 4 esztendő. Azt gondolom, hogy az a vállalásunk, amit tettünk, hogy minden belterületi utat, ami összközműves, szeretnénk leburkolni, felújítani, ez abszolút vállalható. Jövőre szeretnénk olyan utcákat megcsinálni, mint például Seklesés utca, Kántor utca, Kanonok utca. Ugye most a 0178-ban folyik egy nagy volumenű közmű áthelyezés. Ott szeretnénk utána ugye családi házas övezetben telkeket kialakítani, amit szintén szeretnénk abból a befolyt pénzből, amit ott értékesítünk, majd a városra fordítani és fejleszteni a várost. Tegnap is ért bennünket egy olyan kérdés vagy felvetés, hogy hát a város értékesít telkeket. Természetesen értékesítünk, fejlesztünk területeket, a város gazdálkodik azzal, amilyen van. Azt látni kell, hogy olyan mezőgazdasági tevékenységre egy vagy két hektár, ami a város kevés közepén van, nem alkalmas. Szóval a Budakalász területe, aki ránéz erre a térképre, az láthatja, hogy igazán mezőgazdasági területeink, nagy, több száz hektárnyi területeink nincsenek. Ugye például most 0178, amiről beszélünk, ott is az önkormányzat egy kisebbségi tulajdonban van egy pár hektár területe, az összes többi az mind budakalászi magánszemélyek tulajdonában van, és ők is szeretnék a területeiket fejleszteni. Mi ezt akadályozni nem tudjuk, velük megállapodva a helyi építési szabályzatban foglaltak alapján, leadott terület mértékek után segítjük az ő munkájukat, tudják a kis területeket fejleszteni, ez a város javát szolgálja, azt gondolom, de tudni kell azt, hogy nem minden áron és nem nyakló nélkül. Szóval nem arról szól a történet, hogy Budakalász azt szeretné, hogy mondjuk most a mostani 11 ezer lakosából mondjuk két év múlva legyen 20 ezer. Szó nincs erről. De hogyha mondjuk ez az önkormányzat értékesít 12 telket, ott lesz mondjuk 12 vagy 15 családi ház, ki lehet számolni, hogy ingatlanként 2-3 vagy 4 ember, akkor ez mit jelent? Ez nem nagy tömegű betelepítés jelent, és egyébként Budakalászra az elmúlt 30 évben mindenki szinte jött valahonnan, azt azért mondani kell, hogy ezelőtt mondjuk 50 évvel lakott Budakalászon mondjuk 5000 ember, most meg 11 ezer ember, és megfigyeltük, hogy általában azok, hogy is mondjam, aggályoskodnak legjobban, aki az elmúlt 5-10-15 évben költözött Budakalászra, akik szintén valahonnan ide költöztek, Isten hozta őket, természetesen, mert jó budakalásziak lettek. Azt meg kell érteni mindenkinek, hogy ez nem olyan, mint egy mentőcsónak, mert volt egy ilyen hasonlat, hogy a mentőcsónakba befér 20 ember, a 20. beül a mentőcsónakba, és a 21. fel akar kapaszkodni, azt letapossuk, hogy már ne jöjjön be. Én még beértem a csónakba, a többi már ne fulladjon bele a tengerbe. A Budakalásznak a befogadó képessége azért véges, ezt látni kell. Nem is szeretnénk nyakló nélkül fejleszteni a várost, de ugyanakkor pedig észszerű ütemben egy városfejlesztést elfogadtunk, egy stratégiát, nem is még mi, hanem még talán az előző képviselőtestület minket megelőzött, ezt ugye úgy hívják, hogy integrált városfejlesztés stratégia. Ebben is különböző fejlesztési irányok benne vannak. Nem szeretnénk abba hibába esni, mondom még egyszer, hogy bedobtuk a lovak közé a gyeplőt, és akkor itt mondom 5-10 ezer emberrel növekedni a város lakossága, szóval nincs erről. De azok a területek, amik látszanak is, mint irány, azok szép lassan, azok be fognak épülni mondjuk 25-30 év alatt, és szerintem ez vállalható is, és azért kértük azt a tervezőtől, hogy mindenféleképpen a HÉSZ-ben úgy szabályozzuk le ezeket a területeket, és a tulajdonosok is ezt tudomásul vették, hogy ilyenkor leadási kötelezettség terheli őket, amiből későbbiekben utak, járdák, közterek tudnak kialakulni, magyarul a város javára szolgálnak, úgyhogy hát bízom benne, hogy mindenki ezt megérti.
A nyári szünet után beindult az élet Budakalászon, kezdődött a városnappal, majd a Tour de Kalásszal, Ovis-mezei futóversennyel. Hogyan zajlottak ezek az események? Hát a Budakalászon azért ez a lendület, ez kitart, bízom, mert sokáig ki is fog tartani. Sok területre ez érthető, sportra is abszolút, tömegsportra. Mi főleg a tömegsport támogatását tűztük ki magunk elé. Az e-sport, ami mondjuk e-sportnak mondható, azt is persze támogatjuk. Ugye a nyár folyamán ugye volt, hogy sportról is beszélünk, meg rendezvényekről is, ugye a városnapot megtartottuk, nem is olyan régen. Rákövetkező héten hogy volt a Tour de Kalász, nagyon sikeres rendezvény volt. Az emberek megijedtek egy picit az esőtől, ezért kevesebben jöttek el, mint tavaly, de csodálatosan jó idő lett, azt gondolom. Október elején nem sokára, október közepén nem sokára megtartjuk az őszi tófutásunkat is, ami azt gondolom, hogy szintén sikeres lesz. Tegnap volt egy gyönyörű szép időben egy Ovis mezei futás, kicsik csodálatosan, hogy is mondjam, élvezték a versenyt druk hangulattal, nyerni akartak, mindenki pólót szeretett volna, érmet szeretett volna, sok pólót tudtunk kiosztani, érmet csak hármat, fiúknak, lányoknak összesen hatott, de az is megtörtént, úgyhogy mindenki nagyon örült neki. Azt gondolom, hogy ez a mozgás szeretete, a sportnak a szeretete, azt nem tudjuk elég korán megszeretetni a budakalászi gyermekekkel sem. Úgyhogy valóban ez a 5-6 éves korosztály már ezt tapasztalhatja, láthatja. Idén a sport szempontjából az őszi tófutással lezárulnak a sport rendezvényeink, és utána picit áttérünk a csendesebb ünneplések felé, nem sokára, ugye az adventi időszak következik majd novembertől, hogy akkor minden hétvégén a szokásos adventi hétvégét tartjuk a Trianon szobornál, utána majd a nyugdíjas karácsony, amire már készülünk. Nem sokára a kollégáim már elkezdték a szokásos nyugdíjas csomagoknak a megszervezését, az is a november folyamán a nyugdíjas csomagok kiosztása is meg fog történni, ezt évek alatt megszokták a budakalászi polgárok. Bevált módszer volt ez, hogy a faluházba tudnak érteni, ott van parkoló, tudnak parkolni. Kollégáim segítenek abban, hogy gyorsan, gördülékenyen megkapják és át tudják venni a csomagokat. Akik nem tudnak érteni, mert betegek, tavaly is így volt, az a pár csomagot ki tudjuk szállítani, ez idén is ugyanígy lesz. És bízom benne, hogy egy jó hangulatú nyugdíjas karácsonyval tudjuk zárni az évet, készülünk rá nagyon. Minden idősebb polgárunk, meg mindenki fiatalabb, aki már valami oknál fogva nyugdíjas lett, vagy járulékot kap, meg fogja kapni a meghívóját. Bízom benne, hogy legalább úgy leszünk olyan szép számban, mint tavaly voltunk. Ugye idén is a sportcsarnokban tartjuk a rendezvényünket. Úgyhogy hát azt gondolom, hogy nem csak a fizikális dolgokkal foglalkozunk, mint utak, járdák, hanem a testünkkel, szellemünkkel is tudunk foglalkozni, még így az év hátra lévő időszakában. Hát ahogy a szlogen is mondja, lendületben a város. Lendületben a város. Köszönjük szépen a beszélgetést. Én is köszönöm. A nézőknek pedig köszönjük szépen a figyelmüket, viszontlátásra.